Lühmester egy komplex nyújtó gyakorlatsort mutat nekünk, tetőtől talpig végig megy a gerincen és a többi izületen. Egyrészt nyújtja, másrészt fellazítja az izületeket. Minden nap ajánlatos csinálni. Először fölfele nyújtózunk, összekulcsoljuk a kezeket, tekintet legyen a kezeken, és utána döntünk egyenes térdekkel, egyenes háttal lefelé. Újra fölfele, itt aki derékfájós, illetve már nem olyan fiatal, arra figyeljen, hogy ne derékból hajoljon hátra, hanem inkább csak felső hátból, illetve nyakból a tekintet legyen mindenképp a kezeken, de derékból már ne hajoljunk hátra, ha problémás. Utána kisebb állásban, kisebb terpezben csavarodunk oldalra, jobbra-balra, és közben nyújtózunk is fölfele, a tekintet továbbra is marad a kezeken. Azután lejjebb visszük a karokat, jól hátra nézünk, egyik kéz húzhatja a másikat, csavarodunk, utána pedig újra lefele, nagyobb terpezben, egyenes térdekkel, befele fordított lábfejekkel, és kicsit felszegett fejjel, hogy a hát kiegyenesedjen, törekszünk lefele. Aki hajlékonyabb, ugye a könyökét is összekulcsolhatja, és próbálhatja a könyökével elérni a földet. Derékfájosoknak is nagyon ajánlott, hogy húzza a derekat. De sose hajolunk, hanem döntünk. Lehet csavarodni is. Ez is jól húzza a derekat, meg ugye nyújtja a láb inait. Azután jön a könnyebbik fele a gyakorlatoknak, a fejünket, illetve tulajdonképpen a felső háttal együtt, a vállal együtt a fejünket hajtogatjuk előre-hátra. Tehát sose csak a fejet, hanem a vállak előre jönnek, puposodik a hát, próbáljuk elérni a kulcsontot az állunkkal, és hátra is, föl és hátra húzott vállakkal, összehúzott lapockákkal. Aztán oldalra hajtjuk a fejünket, döntjük a vállak fele, kicsit feljöhet a váll, azután váll mögé nézünk, kicsit előre jöhet, illetve a törzs tulajdonképpen ellentétesen foroghat, akarunk mögé nézni, azután félköröket írunk le hátra, ez aki szédülős vagy nagyon rossz a nyaki gerince, annak nem ajánlott. Vállkörzés következik, a vállra tesszük a kezeket, és jó nagy körökre törekszünk, hogy a lapockák is belemozogjanak. Előre is csinálunk egy párat, aztán hátra, és a fejet is hátra hajtjuk vele együtt, amikor hátra visszük a könyököket. Tehát, hogy mindenképp a lapockák is belemozogjanak, nem csak a vállak. Azután összekulcsoljuk a kezeket, kinyújtjuk a karokat, csuklókörzés mind a két irányba, közben újra megnyújtogatjuk, hogy jól átmozgassuk még a csuklóizületeit is. Azután törzskörzés következik. Ezt, aki derékfájos, annak nem ajánlom, vagy ha valaki szédülés, illetve kicsi ívben meg lehet próbálni, de ha kifejezetten derékpanasz van, akkor kezdetben inkább ezt hanyagolni kell. Amúgy 3 szoktunk az egyik irányba, 3 a másikba, és aki tud, az arra figyelj, hogy az ellentétes könyökkel megyünk le, az ellentétes könyökkel megyünk le, és a másik könyökkel fölnézve föl. Utána a csípőkörzés, itt is nagy körökre törekedjünk, hogy minél jobban átmozgassuk a csípőt minden irányba, de aki derékfájos, az hátra ne annyira hajoljon, tehát előre nem kell annyira megtolni a csípőt. Utána térdkörzés, kicsi köröktől menjünk a nagyok felé, különösen, hogyha nem olyan jó a térdünk. Jobbra-balra váltogassuk az irányokat, jól dörzsölgessük meg, és csak azután guggoljunk.
amennyire csak tudunk, guggoljunk le, nem baj, ha felemelkedik a sarkunk, de próbáljunk belegugolni, nyomjuk közben a térdet. Nem kell sokat, az a célunk, hogy olajozzuk az izületeket, nem az, hogy amortizáljuk, úgyhogy mindenből csak egy párat kell csinálni. Utána bokakörzés, a cipőnk tetejét tesszük le, és így a bokát köröztetjük minden irányba, illetve váltogatva az irányokat. A másikat is. Azután pedig egy egyensúlyi gyakorlat következik, lábújhegy sarokállás, ami egyrészt jó a vérkeringésnek is, hiszen pumpálja föl a lábakból a vért, illetve nagyon jó az egyensúlyérzéknek, ami az egész idegrendszerre, meg az agyra jó hatással van, hogy ne öregedjen az agyunk, ne legyünk feledékenyek, és nem utolsó sorban pedig ugye csökkenti az elesés veszélyét, ha az ember rendszeresen csinál ilyen egyensúlyi gyakorlatokat. Véget ért ez a gyakorlatsor, igazából az az ideális, hogyha mindenki napi 2-szer legalább megcsinálja reggel, este. Nem hosszú, hogy időhiányra nem érdemes hivatkozni, de ha már ezt megcsinálja az ember, akkor már tett valamit a gerincéért.